Az amerikai focit az 1860-as évek végén találták ki az amerikai kontinensen. Magyarországon kevésbé népszerű, azonban az elmúlt 10 évben kezdett egyre jobban felfutni, és egyre többeket érdekelt a profi amerikai futballliga is, az NFL. Az amerikai focinak az alapszabályai viszonylag egyszerűek, viszont rengeteg szituáció szabálya van, amit napestig lehetne sorolni igazából. Ebben a videóban pont ezért az alapokat szeretném bemutatni nektek. Az amerikai futballban a pálya 120 yard hosszú és körülbelül 50 yard széles. Maga a pálya azonban valójában csak 100 yard, valamint a végén található egy-egy 10 yardos úgynevezett end zone, illetve egy fordított villa is. A játékot 2x11 ember játszhatja, úgyhogy egy csapatban 3 különböző csapategység van. Egy támadósor az offense, egy védősor a defense, és egy speciális egység a rúgásokra a special team. Egy csapatban maximum 52 ember lehet a rosteren, és a játék során végtelen számú csere van. A kezdőrúgás után a visszahordott csapat támadó sorának 4 lehetősége van arra, hogy 10 yardot haladjon a labdával, amit passzal vagy futással érhet el. Futással biztonságosabban lehet haladni, passzal viszont könnyebben és többet. A defense azt próbálja megakadályozni, hogy a támadósor yardokat szerezzen, magyarán ez egy területszerző játék. Hogyha a támadó csapat a negyedik kísérletre sem tud 10 yardot haladni, akkor az ellenfél támadó egységéje lesz a labda. Viszont negyedikre, hogyha akarnak, elrúghatják a labdát, ezt úgy hívják, hogy punt, az ellenfél ezzel messzebbről fog jönni, a rúgó csapat tehát területet szerez. Ha pedig a kapu közel van, akkor megpróbálkozhatnak a field goal-lal is, hogyha a fordított villába rúgják a labdát, ami 3 pontot ér. Hogyha a labdát azonban beviszik a végzónába, az touchdown és 6 pont. Touchdown után lehetőség van extra pontot csinálni, ami 1 pont, illetve 2 pontos kísérletet csinálni, ami értelemszerűen 2 pontot ér. Egy átlagos felállást láthattok most, kezdjük az offense-nél. A támadósor lelke az irányító, a sporttörténelem legösszetettebb feladatkora az amerikai focis irányítói, nem véletlenül, hogy a legértékesebb játékosok ők. A labda elindítása után az irányító dolga a hívott játék alapján a legjobb döntést meghozni a csapata számára. Az offense fal 5 embere az irányítót volt hivatott megvédeni, illetve a futásokat elősegíteni. Ők igazából névtelen hősök, akiket csak akkor vesznek észre, hogyha valami nagyot hibáznak. Középen a center, akitől indul a labda, egyel kijebb a két guard, legszélén pedig a két tackle. Az irányító mögött a két futó áll, a fullback és a tailback. Az előbbi a futónak blokkol, az utóbbi fut. Persze ők opcionálisan elkapók is lehetnek, és ilyenkor rútot futnak. A két szélén a két wide receiver, akik pedig a megadott rút alapján futnak előre, annak reményében, hogy labdát kapnak és ezt elkapják. Illetve van itt egy tight endünk is, aki egy falember és egy elkapó átmenet. Egy jogosult elkapó, aki nagyobb testfelépítésű, így tud futásblokkolásban is segíteni, de rútot is futhat. A defense kicsit más ebben a felállásban, egy 4-3-os defense van, ami azt jelenti, hogy 4 falember és 3 linebacker van a backfielden. A 4 falember feladata a futások levédekezése és az irányító támadása, ezzel pedig a pass sietetése. Eredetileg look felelősséggel játszanak, amiben a linebackerek segítenek be. A linebackernek különböző dolgai lehetnek, egyfelől hívás alapján mehetnek blitzelni és támadni egyik lyukat a falban, másfelől zónát vagy embert védekezhetnek. Ebben a felállásban ugyan nem, de itt a strong safety, aki lehet linebacker is, ebben a felállásban azonban neki kellene levédekezni a tight endet. Van pedig a free safety, aki pedig a védelem utolsó embere. Ha egy elkapó elszabadul, ő a védelem utolsó esélye, hogy megakadályozza a pontszerzést. A két szélén pedig a két cornerback látható, akinknek a fő dolga az elkapót levédekezni, de lehet zóna védekezési feladatkörük is. Népi legendákkal ellentétben nem gyakoriak a tömegverekedések az amerikai foci meccseken, a szokásos trash talk mindenhol benne van, azonban a játékosok, főleg a magyar körökben eléggé tisztelik egymást. A játékban rengeteg típusú szabálytalanság van, amit sárga zászlóval jelez a 8 bíró egyike, és yard büntetéssel honorál. A leggyakoribb szabálytalanságok az offense részéről a holding és a false start, a defense-ről pedig az offside és a pass interference. Szándékos sérülést okozni nem szép dolog az ellenfélnek, azt a bíró leküldheti a pályáról és a játékost magát diszkvalifikálhatja, viszont helyette játszhat más, tehát létszámra azonos lesz a párharc. Az amerikai foci egy nagyon látványos, jó és kemény sport. Az országban a következő helyeken lehet kipróbálni. Ha megtetszett, nézd le a bármelyik csapathoz egy edzésre és bővebben elmagyarázzák ők a dolgokat neked. Ezeknek a kluboknak egyébként van ifi csapatuk is, szóval vannak 18 éven aluli csapatok is itt. A sporthoz nem kell semmilyen speckó képesség sem. A kicsi, alacsony és a magas nagy darab ember számára is lesz lehetőség a csapatban. Azonban hagyj egyezzem meg, hogy nem egy kisgyerek sport. Lehet űzni 18 év alatt is, ez igaz?
de egy mentális felkészültséget igényel. A sisak, a válvédő, a protektorok nem véletlenül vannak, az életünket védik meg néha. Láttam sajnos olyan embert, aki csak menőzni jött le, de ez nem az a sport, ahol két fasz a Facebook fotóért meg a csajoknak való menőzésért érdemes belekezdeni. Spórolj meg magadnak is időt, meg a csapatodnak is. Ez a sport úgy általában a kisfiúból férfit tud faragni, de csak ha úgy állsz hozzá.